Műsorunk főtámogatója a Szerencsejáték Zrt. Európa, Ázsia és Afrika után most vegyük az irányt nyugat felé, egészen Latin-Amerikáig. Brazilok. Talán nem is hinnénk, de legalább annyira sokszínű ország, mint az Egyesült Államok. Szó szerint a világ minden tájáról érkeztek bevándorlók az elmúlt 100-150 évben. Például a világ legnagyobb japán diaszpórája is Brazíliában él, de egy több milliós libanoni közösség is él az Andoktól keletre. De ott sincs kolbászból a kerítés. Hogy mennyire? My name is Raissa Negrão, or Raissa in Hungarian. Well, I'm a full-time researcher, but I'm a PhD student. I'm a PhD in psychology, specifically affective psychology. So I do research with emotional flexibility or emotional responses, differentiating older and younger people. I was born in Recife, Brazil. But it's not that's a safe place to live, a stable place to live. That's why I'm not there now. I even had a discussion with a friend once and they could not imagine how a place can be unsafe. I was robbed at gunpoint once, so I think this was a hard story. And I also saw someone died once in front of me by gunshot, yes. So now I don't feel that I belong anywhere because when I'm there, I don't feel Brazilian anymore because I'm so used to the Hungarian way of, I don't know, people in their own spaces, people don't talk to people. So you can drink palinka and eat sausage as well. Yeah. I also tried Hungarian, obviously, because I'm here, but I'm a disappointment to the Hungarian population because I didn't learn. I just learned enough to say that I don't know how to speak Hungarian. And Georgian as well, because of my boyfriend, obviously. I prefer Hungarian, actually, the sound of it. Leltek, is investing a lot in foreigner students. I mean, and foreign degrees, English degrees. Majority of the participants, all the students basically speak English at Leltek. And even the Hungarian students, they speak English. At least I have not met one that doesn't. Or they say that they don't, but they do. You know, they're just shy to show. I do research with electroencephalography, which we measure the electrical activity of the brain. And we actually want to know, we are doing this emotional shifting test, and we want to know while the participant is performing this paradigm, how their brain is reacting to it. But previous to them to do this task, we have some questionnaires, some standardized questionnaires, psychological questionnaires. What kind of questions? It's like about personality, about mood, how they're feeling, about empathy as well, mindfulness, because all these can interfere how they react emotionally to something. I recently graduated. Actually, curiosity, I am not a psychologist, I'm a occupational therapist, which is another bachelor in health science anyways, and I really wanted to do my master's overseas. And actually in the last few days of the scholarship, a friend of mine, I was trying to apply to Erasmus, and then she was like, you know what, I studied at this university in Hungary, check the scholarships out, and then she sent me this link and I check it out. And actually when I was 15 years old, let me tell you, when I was 15 years old, I was kind of in an emo phase, and I discovered this Hungarian band called Depressio. And this was the first time I actually heard about Hungary. It was like, this language sounds so weird, but I like the song. And I was like, one day I'm going to Hungary. And then I applied, actually. So I see myself working in Hungary, yes, because I like to do research. And I see that Hungary is opening doors for international professors and international researchers after my PhD. So I see it's a nice opportunity, and it's growing at the moment. What to do next, what to be my future after I finish my research. I really search, I'm searching for a researcher position in Europe in general. And I really love Hungary. It's a question mark. I still have almost 2 years to decide.
So when I found this scholarship, I searched for good universities. And then I went to the websites, and then I Googled as well, the best university in Hungary or something. And then I was impressed with the amount of Nobel Prize that Alta had at the moment. And also it's the oldest university in Hungary, if I'm not mistaken, or one of the oldest. And I was impressed like how university is older by 200 years than my country, because my country got independence in 1822. So I really like Hungary the way it is. I have a friend actually who says, because many people say that Hungarians are a bit grumpy or a bit too closed for us Latinos. And actually, I really like this closeness that you have, that you are a little bit grumpier. And when I'm far away from here, I miss the closed face on the streets and everything. Because if you're smiling all the time, it sounds so fake in some places. I really miss Hungary because they're very honest. So Hungary has a lot of traditions, obviously, and I think they are a little bit similar to Brazilian traditions. That's why I might not have realized so many differences, or it didn't shock me too much. For example, Hungary is a Catholic country. Brazil is a very Catholic country. I think also you value family a lot. So they have this family value, the countryside as well. I think the old people, that they bring food to your door, these things. My favorite city is Rész, because why not? It's fantastic. You have that amazing lake. That lake is like the best thing you have in your country after pogača and lankoš. So my favorite view of the city is quite a cliche, but it's phenomenal. Is the view from the Szabadság, I don't know how to say, Citadel. It's a Liberty statue. But Hungarians, they don't speak too much. So they are people of few words. And it's just do some body language, and then I'm okay, you know? If the controller comes, I know what they want. I show my student ID, for instance, in a train, and then köszönöm, and then I pretend I'm Hungarian, they believe I'm Hungarian. Szép napot, and that's it. But they don't speak much, and if they speak something that I don't know, and then I say nem beszélek magyarul, bocsi, angolul, and then if they do, I try. A kedvem szavam, viszontlátásra. Azt hiszem, nem árulok el nagy titkot, ha azt mondom, Dél-Amerikából nem az argentinok alkotják a legnépesebb tábort a Kárpát-medencében. És még közöttük is kivétel, aki a foci helyett a vívást, a tangó helyett pedig a magyar nyelvet szereti. Ismerjétek meg ti is Wenceslaót! A nevem az Wenceslao Grillo. Buenos Airesben születtem, de az apám haditengeri volt. Ushuaiába küldtek, utána Bahía Blancába, utána Angliába, utána még egyszer Bahía Blancába, és utána régen Buenos Airesbe, és ott már teljesítettem a teljes gimnáziumot. Én nagyon ritka argentin vagyok. Nem nézem a focit, nem nézem máteteát, és nem táncolok tangot. Akkor Argentinában, amikor még a gimnáziumban voltam, elkezdtem vívni, és a tanár egy magyar tanár volt, aki Argentinába ment a második világháború után. Tőle tanultam az első 2 vagy 3 magyar szót. Amikor fiatal voltam, informatikát tanultam, és sok évet dolgoztam informatikában, programozó voltam, rendszergazda voltam, menedzser voltam, informatika menedzser voltam, és most még egyszer diák vagyok.
egyetemista vagyok, azért kerültem Magyarországba, mert én akartam tanulni nyelvészetet, és megpróbáltam tanulni a Buenos Aires Egyetemen. Nem volt egy nagyon jó élmény, mert a tanárok nyíltan marxisták voltak, és sokszor, amit mondtak, volt csak politikus, marxista elméletet, és nem igazi nyelvészetet. Azért elkezdtem keresni olyan országot, ahol komoly nyelvészetet tudnak tanulni, és ahol olcsó lenne élni, mert mindezt csinálom megtakarításaim. Azért itt nem dolgozom. Az a tervem, hogy amikor már van egy második diploma nyelvészeten, és van is egy informatika diplomám, akkor tudok dolgozni. Amikor kerestem hol tanulni, én már voltam Budapesten egy pár alkalommal, és én szeretem ez a város, az annyira szép, és az atmoszféra, ami itt van, az én csak szeretem. Jó volt az egyetem, szép a város, jó az atmoszféra, olcsó az élet, finom a pálinkát. Egyik kedvencem hely az a Margit híd. Mindenki felmegy a Gellert hegybe, mert akarnak fotózni a várost, de a Margit hídtól sokkal jobban tudsz fotózni a város, és tudsz egy fényképben tenni az országházát, a Gellert hegy, a szabadság szobor. Az argentinok majdnem semmit nem tudnak a Magyarországról. Akkor például, amikor megtanulták, hogy én ide jöttem, sokat azt mondták, de a nyelv neked nagyon könnyű lesz, hiszen már beszélsz oroszul. És igazán én már tudtam egy kicsit magyarul, nagyon kicsit, de egy kicsit tudtam, de azért elkezdtem megtanulni a magyar nyelvet, mert nagyon furcsa és nagyon más, mint minden más európai nyelv, nagyon más, mint az orosz is. Ami nagyon hasonló a két országban, az, hogy mindkettőben van nagyon jó bor. Szerintem a fehér bor, különlegesen az édes fehér bor sokkal jobb Magyarországon. De a száros vörös bor sokkal jobb Argentínában. Ami hiányzik a legtöbbet Argentinától, az a marhahús. Mert itt van mindenfajta hús, csak marhahús nem. És amikor van, az nem annyira jó, mint az argentin. És ha az argentin importált marhahús, akkor az már fogyott marhahús, az nem ugyanaz, nem annyira jó. Argentinában található a pörkölt, marhahús pörkölt. Igen, csak hogy Argentinában azt mondjuk, hogy az gulás. Mert senki nem tudja, hogy az igazi gulyás leves az egy leves. Ha egy golyóstolát adnál nekem a kezembe, az jutna az eszembe, hogy nem tudunk, hogy az argentin kitalálás vagy magyar kitalálás. Mert mindenki tudja, hogy a golyóstolót Bíró László kitalálta. De a legtovább magyarok nem tudnak, hogy amikor kitalálta, Buenos Airesben lakta. És neki nem volt elég pénz, hogy set up egy gyárt. És akkor találta egy partnert, akinek a családneve Messner volt. Szerintem magyar is volt, de német a családneve. És azért, amikor végén gyártottak az első golyóstolákat a világban, az Buenos Airesben volt, és a márkája azt volt, hogy Bíró Me. A márka volt csak Bíró Me. Nem Bíró Messner, hanem Bíró Me. És még most Argentinában
ezt a szót használjunk, amikor akarunk mondani, hogy golyóstól. Una birame. Ja, én 18 óta lakok Magyarországon, akkor itt voltak, amikor volt a Covid, amikor elkezd a háború Ukrajnában, de én soha nem gondoltam, hogy lehet jobban elmenni. Én itt jól vagyok. Egy nagyon cuki magyar szó, az, hogy cuki. Cuki. Dominikai Köztársaság egy aprócska szigetállam a Karib-tenger közepén, az Antillákon, fél Magyarországnál alig nagyobb, de tudjátok, tengerpart, napsütés, stb. Ezzel a pozitív életszemlélettel érkezett hozzánk több mint 40 éve Toni, vagyis Antonio Domingo Lilón. Dominikai vagyok, Dominikai Köztársaságban születtem már 61 évvel ezelőtt, és 19 évig ott éltem. 1982-ben elmentem az akkori Szovjetunióba. Én Dominikában jogot tanultam, 3 évig tanultam jogot a Santo Domingoi Tudományegyetemen. Utána gondoltam, hogy érdemes megnézni, mi ez a keleti blokk, Szovjetuniót, és eldöntöttem, hogy elmegyek. Ösztöndíjat megnyertem, és 1982-ben megérkeztem Kijevbe, és nemzetközi jogot tanultam. Kijev idején megismerkedtem egy magyar lánnyal, aki oda jár, angol-orosz szakra járt az egyetemre, és hát elkezdtünk egy kapcsolatot, és 88-ban, amikor én befejeztem a tanulást, akkor Magyarországra idejöttem hivatalosan, és letelepedtem. Az orosz már nem volt orosz nyelv már nem volt kötelező tanulni se az általános, se a középiskolában, pláne az egyetemen. És azért nagyon sok lehetőség van az egyetemen létrehozni más idegen nyelvi tanszékeket. A spanyol például mi hivatalosan a Fölei Szánta professzor úrral elkezdtünk 1909-ben egy spanyol programot, 2 év után megkaptunk az engedély, a minisztérium 9-ben, igen, pontosan. Akkor elkezdtünk az úgynevezett spanyol programot, és 2 év után megkaptunk az engedély a minisztériumtól, és 1992-től akkor hivatalosan létezik a spanyol tanszékem. Ez egy valamilyen megoldás volt a kormánytól, az államtól, hogy ez a sok orosz tanár valahogy átképezni, mert megszűnt tulajdonképpen a hivatalos orosz oktatások a különbözőféle ilyen iskolában, középiskolában. Annak ellenére, hogy ennyi éve már itt élek, mindig szoktam megnézni a dolgot dominikai szemmel. Télen, főleg amikor nagyon hideg van, én mindig vidáman megyek dolgozni. Amikor megyek az egyetemre például, hát vidáman vagy énekelve, a magyar kollega azt mondja, de miért vagy vidám? Hideg van, mondta, tél van, nem? Hát egy csodál lenne például, mondja, hogy most éppen pontosan január közepén plusz 37 fok legyen. Sokan kérdeznek tőlem, hogy nem hiányzik nekem a tenger. Mondta, nem hiányzik. És miért nem hiányzik? Mert én tudom, hogy Magyarországon nincs óceán, se tenger. Hát akkor minek kell nekem ezzel foglalkozni? Tudom, hogy nincs is kész. Szóval tenger, óceán helyett keresem valami más szépséget. Például nálunk nincs szőlőt. Na most oda megyek, megnézem a szőlőt, például ötletvény, csodálatos. Amikor 1994-ben beiratkoztam a doktori iskolában nálunk, a még János Pannonius Tudományegyetemen, akkor eleinte kerestem olyan témát, ami érinti a két ország, a Dominikai Köztársaságot
és Magyarországot természetesen. Én vagyok olyan generációk, ami a Rubik Ernő, a viszonyos, hogy hívják, a tanármánya, ami 70-es évek második felé meg világszerte nagyon nagy szenzáció lett, a kuba Rubik, ahogy szoktuk mondani spanyolul, és emlékszem, hogy nagyon olvastam, érdeklődtem utána, mert ez akkora nagy szenzáció volt, de emlékszem például, hogy mindig azt mondta, hogy hát igen, szegény Rubik, ekkora találmánya, de olyan kommunista országgal él, ahol ne lehet milliómos lenni, vagy ilyesmi, szóval hát ilyen csupa propaganda. Amikor beszélek például a Dominikai fegyvergyárral, mindig szoktam említeni, vagy hangsúlyozni, hogy ez egy igazi Hungarikum unikum, mert második világháború után közvetlen 46-ban, 47-ben magyar katonák, a Magyar Királyság katonákról elkezdtek Dominikából letelepedni, és akkor létrehoztak egy fegyvergyárat. Tulajdonképpen ennek a gyárnak az atyának egy civil volt, Kovács Sándor, és ő nagyon jó menedzser volt, 47-ben kb. Hivatalosan akkor létrehoztak ezt a fegyvergyárt, ami egy magyar modell alapján, a 39-es és 43-as karabély modell alapján Dominikában gyártották ez a Cristóbal karabina, vagy karabélyt. 39-es a 43-as magyar karabély, a feltalálja volt egy százados, Király Pál, aki Dominikába ment dolgozni, és ő fejlesztettek a magyar modelljét, és ebből lett akkor a dominikai Cristóbal karabély. Ennyi év után, hát magyar családom végül is, három gyermeke van, aki dominikai magyar, vagy magyar dominikai. Nyilvánvaló, hogy hát Magyarországon, vagy Magyarország, a magyar nép, az emberek, akik itt élnek, akár Budapesten, Pécset például, nagyon közel áll hozzám. Nem vagyok magyar, például amikor magyar himnusz, amit tökéletesen tudom elénekelni, mindig drukkolok a magyarokra, természetesen, de nincs ez az érzésem, például mondjuk, mint egy magyar, természetesen. De ez nem jelent azt, hogy nem érzem ez a magyar életet. Sokan vágyunk arra, hogy Dél- vagy Közép-Amerika valamelyik napsütötte tengerpartján sütkérezzünk a melegben, és egzotikus gyümölcsöket majszoljunk egy pálmafa alatt. Raissa, Wences és Toni mégis elcserélték mindezt, hogy az Atlanti-óceán túlfelén leljenek otthonra. Műsorunk főtámogatója a Szerencsejáték Zrt. Műsorunkat támogatta a hellowine.com. Műsorunkat támogatta az Agrárminisztérium. A Merc Dentál.